Mutat, minél rövidebb. Nézd ide, Viktor, itt a disznó. Na. Tudod. Itt a apu, ott a disznó. Na, van, töltsd meg. Ott a kutyák. Ja. Sampont. Ide, igen, retek. Te nem látod, milyen sárba vannak? Mocsák. Ezek a disznók szépek, hát piszkosok. Itt a kutyák. Mindent ide lehajtani. Megyek most, hegesztelni. A vulkánizálni tudod léni. Kicsába van is léni. Hát ott a bléni. Van ez a két bléni. Vagyunk mi un picit. Ja. Soja. Ez kanár, add ide. Oni csak a petelbe klap. Jó, Nikolásnak kell majd szólni. Járunk kába? Most ment haza. Arra sétálnak, kell vigyék el a katyát bugassát, ha van bak. Hát nincs érkezés sem. Most már pár kihagyni. Máma is beütött, mint a rossz. Hát Józsina, miért nem itt is elhozza boxot is egész? Józsi nem fog neked most jönni, elhozza most oda is. Mindenre idő kell, nem érkezek, na. Menjek, ahol foglalkozni, meg Mikor fogjuk levágni? Mikor fogjuk levágni? Nem sokára, ez Możemy pozerać. Musi umyć od blata. Rázdal, majd csak már a getre szúzunk el. Berimni még a getre szúzunk. Húj! Hogy kell nehéz? Ciągnie i zeszli Ja, Soja! félek. Most kamerázni magának a disznó. Jak ci dam ile ciastkokom? Jak będziesz lizać? Tam powiedz jaka pekna pizza. Na, megfeküdt magának. Rágyok, hogy felesleges kínlódni. Az a disznó, Egy kolbászba. az a disznó olyan, mint a Krista. Játszik. Már neked szegélődtek az életednek. Páncél. Rajtuk a páncélba. Há? Patrz, tak wygracie szpinaki. Há. Ott van mi? Te tuczni. Most ez mi itten, Tomi, disznó? Na! Honnan hiányzik a deszka? Valahol meg kell lenni! Ott van valahol lekidűtve, ahol voltak a kiskutyák! Valahol ott van lekidűtve! Gyere, oda. Tu vole poi. Man pantas että aina kantampulaa ja aurakkas myös listalla, että minkä uutiakot. Se tjäräs niitä. Ei povut, as niin. As niin. Fúj. Ide tupesz. Harapnak? No, most akkor rajta a sár, nem? To čekli. Proč takého vybrali takého chrubého?
Az pedig mi máme čo oni teraz nesú? No to ide, nuka. To by sa lepšie znali všetci. A k vágni? Tak pichňa tam ako dajú. Te a kezedre vigyázz! Mert az pont szentire. Maťko ide zabíjať praťatko. Ale to by som ja zabnedil, toto by som robila. Pavlicko merázol, fejdot? Potom budem kamerať, ako budú vágni, nem?